Mikor bejöttünk, még nem láttuk, hogy honnan van a mi világunk. Csak csodálkoztunk, mire képes az ember itt a földön élve. Vajon ki adta ezt, s kinek köszönheted? Hogy élsz, hogy jársz, hogy szólsz, olyan mindennapos, hogy már nem is tudod, milyen nagy kincs van benned. Ő is él, ő is jár, ő is szól, hát rá hasonlítunk, nem a majomtól származik az ember. Mózesnek hívták azt az embert, akinek megjelent a Mester. Elmesélte, hogy születtünk, s a tiltott fáról hogyan ettünk. Így jött be a halál, s olyan röviddé vált. Hogy élsz, hogy jársz, hogy szólsz, olyan mindennapos, hogy már nem is tudod, milyen nagy kincs van benned. Ő is él, ő is jár, ő is szól, hát ráhasonlítunk, a saját képmására teremtett. Tamásnak hívták azt a srácot, aki nem hitt, amíg nem látott. Megmutatta neki Jézus a cegek helyét bizonyságot. Legyőzte